Sziasztok gyerekek, én Nagy Zápiás vagyok, és ez itt egy 12 darab kérdés és válasz. Szóval kezdjük is. Az első az, hogy mi a valahogy neved, amire én nagyon nem szeretnék választ adni, mert akkor jaj, de szó, de hülye vagy, hogy ez már mi. Szóval erre nem válaszolok. A következő kérdés, a második. Hány LPS-ed van? 113, vagy 120, vagy 140, nem tudom, de 100. De biztos, hogy több, és 110-nél biztos, hogy több. A következő, harmadik, mi a kedvenc LPS-ed? Nekem ő Aliz, a karakterem. Szóval az ötödik, mi a kedvenc színed? A türkiskék, inkább azt mondom, hogy a babakék, a babarózsaszín, és a fehér, és a lila. Jubi! A hatodik, melyik városban élsz? Ha aláírtam, hogy én Nyíregyházán élek, és tudom, ez egy kicsit fura, mert minden videós Budapest, Debrecen, Miskolc. Én Nyíregyházán élek, remélem ez nem változtatja meg abba a véleményeteket, hogy nekem milyen a csatornám. Szóval, a hetedik, mi a hobbid? Én táncolni szoktam és énekelni mindenhol, és most gitározni fogok járni. A nyolcadik az az, hogy Cola versus Sprite. Én inkább a Sprite-ot iszom. A kilencedik, rúzs vagy szemfesték. Inkább rúzs. Nem nagyon szoktam sminkelni. A tizedik, kutya versus macska. Macska. Imádom a macskákat. A 11. még a kedvenc filmsorozatot nekem a LOL. És az utolsó 12. hogy hány éves vagy? 10 vagyok, és a 11. mert 10-et betöltöttem. Szóval, ja. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!